Sziasztok! Megnézzük, hogy mi vár ránk a következő 48 órában. Szokásos 1-es csoport, 2-es csoport. Lássunk is, fogjunk is hozzá, lássuk, hogy mi az, ami az 1-es csoport számára mutatnak a lapok. Mire számíthatunk a következő 48 órában? Onnantól kezdve, hogy rád talál a videó, ha nem tudtad eldönteni, akkor kérlek, áld is meg a videót, amíg eldöntöd. De akkor lássuk, hogy az 1-es csoportnak mit mutatnak a kártyák. Kijött a kereszt, a hold, a kígyó, a gólya és a kutya. És ez egy nagyon jelentős időszak, ami ránk vár a következő 2 napban. A kereszttel az mindig egy ilyen nagyon sorsdöntő, nagyon nagy horderejű időszakot mutat, vagy eseményt, attól függ, de most az időszakra érzem ezt, tehát hogy ami itt történik, majd azt még sokáig megemlegetjük, de én úgy érzem, hogy pozitív értelemben, mert a hold ugyanazt mutatja, hogy mi most még ezt el sem tudjuk képzelni, hogy milyen dolgok, események várnak ránk. Viszont egy biztos, hogy az nagyon gyógyítólag, nagyon pozitívan fog ránk hatni, és egy teljesen új világot nyit meg a számunkra. Ez például lehet az is, hogy olyan felismeréseink lesznek, amelyek megváltoztatják a korábbi gondolatainkat, vagy amelyek által más szemszögből fogjuk látni az eddigi életünket például. Az én életemben nagyon sokáig voltam olyan állapotban, hogy csak a rosszakat vettem észre. És miután így megváltozott gyakorlatilag egyik pillanatról a másikra, rájöttem, hogy miért nem láttam meg azt a sok szép dolgot, ami egyébként menet közben velem történt. Csak a rosszra, a szomorú dolgokra figyeltem, és közben nem vettem észre. Ilyen apróságokat, mint hogy süt a nap, és milyen kellemes szellő fújdogál a nagy melegben, ezt meg aztán végképp nem vettem észre, tehát még a nagyon nagy jó dolgokat sem. De itt most azt mutatják a lapok, hogy azok, ami a következő 2 napban érkeznek, azok jelentős mértékben megváltoztatják az életünket, és egy teljesen új látásmódot kaphatunk meg, ami a kutyával a végén azt is mutatja, hogy elég sokáig velünk marad utána. Tehát ez egy nagyon pozitív időszak. De rákérdezzünk azt, hogy mi lehet ez konkrétan, bár ugye mivel nagyon sokan nézitek, ezért konkrétan nem lehet ezt így megmondani, de azért rákérdezünk, hát ha egy-egy információt kapunk a holdra, kérnek szépen még valami kiegészítést, hogy mi ez? Kijött rá a ház és a kassa, és ez azt jelenti, hogy a családunkkal, vagy a családban meglévő hitrendszerrel, vagy a családi szokásokkal, a családi problémákkal, amik újra és újra előjönnek, nemzedékről nemzedékre ismétlődnek, ezzel kapcsolatosan lehetséges felismerés, és itt van a kassa, ami azt jelenti, hogy nem csak felismerjük, hanem képesek leszünk véget is vetni neki. Tehát például, ha van egy családban ismétlődő, nemzedékről nemzedékre ismétlődő minta, hogy mondok egy példát, hogy a nők egyedül maradnak, mert meghal a férjük, elmegy a társuk, és ez így volt már a nagypapánál, meg az előtt is, tehát hogy ott például a halál
tehát a háború miatt ment el a családfő, és maradt egyedül a nagymama, akkor itt most lehetőség adódik arra, hogy a jelenben élő családtag, ezt a úgymond átkot, de ez nem biztos, hogy átok, egyáltalán nem abból indul ki, hogy itt valaki megátkozott volna, egyszerűen csak annak idején például az ők nagymama, vagy a szép nagymama azt mondta, hogy nekünk mindig egyedül kell cipelni a terhet, és ez bizony, ha sokszor el lett mondva, sőt az utána következő generáció is mondogatta, akkor ez így egy úgymond átokká vált. És nagyon sok esetben az átkok innen erednek, és így lehet könnyen feloldani, ha megismerjük, hogy honnan ered, vagy mi az tulajdonképpen. Ehhez nagyon jó, hogyha valaki kívülről is megérti, vagy rálát erre, de mi magunk is meg tudjuk ezt fogalmazni, hogyha így logikusan végig gondoljuk. Na mindegy, szóval ezt csak példaként mondtam, hogy lehetséges, hogy ilyen családi átok az, amin felül tudunk kerekedni, le tudjuk zárni, és ugye ott mutatja a kígyó, ezzel meg is tudjuk gyógyítani nem csak magunkat, hanem ilyenkor az egész családot. Például ugye, mint amit mondtam, hogy a női vonal mindig egyedül marad, ha te ezt így rájössz, hogy honnan eredt ez a mondás, vagy ez az átok, ki volt az, vagy mi volt az a szituáció, akkor ezt vissza lehet utasítani, vagy azt lehet mondani, hogy igen, ez akkor érvényes volt abban az életben, de ma már nem érvényes, és én így leteszem. Tehát lehet ilyen módon megszabadulni ezektől az átkoktól, és ez is egy olyan lehetőség lesz, ez a következő 2 nap, erre ad lehetőséget az élet, szerintem elég sokunknak, amivel egy teljesen új világ nyílhat meg. Kérlek szépen bővebb információt a gólyára. A koporsó és az útkereszteződés. Igen, ez a kaszád viszi tovább, hogy miután lezártuk, megfejtettük, lezártuk az átkot, maradjunk itt ennél, vagy rontást, mindegy, hogy minek nevezem, akkor utána lehetőség van annak az átalakítására, és ez az átalakított verzió nyitja meg az új utat. Persze, itt az útkereszteződés lapjával arra is felhívják a figyelmet, hogy van, aki ezt nem akarja. Olyan nagyon mélyen benne van már ez a gondolataiban, az egész lényében, hogy el sem tudja hinni azt, hogy erre lehetőség van, hogy így feloldani ezeket a berögzüléseket, ezeket az átkokat, rontásokat, de mód van erre. Tehát ezt így lehetséges. Én annak nem vagyok híve, hogy varázslattal, mágiával szüntessük meg. Egyrészt ezekre nem hat, másrészt pedig súlyos következményekkel jár, amit még ebben a pillanatban nem lehet tudni. Ezért én ezt úgy nem nagyon javaslom. Én néhányszor megjártam vele már, és nagyon vissza tud ütni, és pont akkor, amikor nem kellene, vagy nem esik jól, vagy a legrosszabbul esik. Úgyhogy sokkal célszerűbb, hogyha ilyen finomabb, kicsit hosszabb ideig tartó, de finomabb eszközökkel próbálunk megszabadulni az ilyen bennünket sújtó terhektől, inkább akkor így mondom. Nem használom az átok meg a rontást, mert tulajdonképpen az, de van ennek egy valódi olyan jelentése az átoknak és rontásnak, ami az, de azt úgy földi ember nem nagyon tudja feloldani.
és csak különleges képességekkel rendelkezők, azokmal meg nagyon-nagyon nem van a földi síkon, tehát nagyon kevesen vannak, egy tucatnyi legfeljebb, aki ilyenre képes. Úgyhogy mindenki más ez a hétköznapi értelemben vett dolgokat tudja művelni, azt tudja oldani, amennyire tudja, de itt nem erről van szó. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy csodás jó, nagyon jó időszak lesz. Semmi mást nem kell tenni, mint figyelni azt, hogy mi jön, figyelni a jeleket, figyelni a mondatokat, és visszagondolni azt, hogy ez hogyan érint titeket, figyelni magatokat. Ez a legnehezebb szerintem, amikor az embernek magát kell figyelnie. Ez nincsen bent a mindennapi életünkben. De remélem, hogy sokotoknak segítségére lesz ez a kis előrejelzés, abban a tekintetben, hogy ráhelyezitek a fókuszt, és akkor mikor megvan, akkor azt tudjátok mondani, hogy na most elkaptalak. Köszönöm, hogy itt voltál, lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok annak, akik ezt az egyes csoportot választották. Lássuk, hogy mi a második csoport üzenete. Második csoportnak nézzük meg, hogy milyen üzenet érkezik a következő 48 órára. Lássuk, hogy a második csoportnak milyen üzenet érkezik a következő 48 órával kapcsolatosan. Kardok hetese. A diadalszekér, a kelyhek 8-asa, a kardok lovagja és a halál. No, hát ez a kardok hetese állapot, ez az, amikor tele vagyunk hamissággal, állarcokkal, negatív értelemben vett állarcokkal, maszkokkal, amiket hát nem szívesen vetünk le, nem szívesen mutatjuk meg magunkat. Viszont itt a diadalszekérrel azt mutatják a lapok, hogy képesek leszünk. Lehet, hogy csak egyet levenni, lehet, hogy csak egy olyan helyzetet hátrahagyni, ami már túl sok fájdalmat tartalmaz ahhoz, hogy mi ezt magunkon akarjuk tartani, és ezt a túlságosan fájdalmas szituációt mi úgy döntünk, hogy levetjük. Jön a kardok lovagja, aki nagyon temperamentumos, nagyon gyorsan meg is valósítja azt, amit kigondolt, és itt a következő 2 napban, így a kardok lovagjával, én azt gondolom, hogy erre igenis meg lesz a lehetőség, hogy ezt az egy valamit, ami már megérett arra, hogy feldolgozzuk, hátrahagyjuk. És ezt ne úgy képzeljétek el, hogy van egy kapcsolatom, és akkor az egész kapcsolatot hátrahagyom, hanem például van egy kapcsolatom, és én abban mindig meghunyászkodtam, vagy megalázkodtam, vagy nem szóltam dolgokért, és most azt mondom, hogy ez engem már annyira idegesít, hogy ezt most szóvá teszem. És a kardok lovagja ezt jelenti, hogy most hirtelen lesz bennem annyi bátorság, erő, érzelem, düh, mondjuk így, vagy harag, vagy keserűség, ami arra ösztönöz, hogy most azt mondjam, hogy de ezt én nem. Tehát én már eleget tűrtem, és akkor most nem, most megmondom a véleményemet.
és nem úgy, hogy leordítom valakinek a fejét, mert ezek nem erről szólnak, hanem arról, hogy én megmondom. Kész. És akkor ezt az érzelmi töltetet, ezt hátrahagyom, tehát itt így jelenti így a Kályák 8-asa. És ez olyan energiát indít el bennünk, ami lehetőséget teremt majd a következőkben, hogy a hasonló szituációkban mindenféle különösebb felindulás nélkül már azt tudjuk mondani, hogy bocsáss meg, ezt most már nem tűröm. Bocsáss meg, hogy ezt eddig így csináltam, de most változtassunk rajta. Tehát, hogy utána már normális hangon mindenféle harag, meg dű, meg keserűség nélkül is képes leszel meghúzni a saját határaidat, mert hogy ez tulajdonképpen az. És ennek az első jelentős lépését mutatják itt számomra a lapok, de hogy milyen területen, arra rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg itt a kardok heteséről, valami bővebb információt kérnek szépen. Botok apródja és a kelyhek hatosa. Igen, tehát ez nem egy nagyon nagy dolog lesz, nem egy ilyen, hogy jól beolvasok valakinek, hanem valami egészen apró dolog. Pontosan azért, mert ez az első lépés lesz, és az első lépés általában nagyon óvatosan tesszük meg. Viszont a kelyhek hatosával azt mutatja, hogy lehet, hogy ez már mondjuk gyerekkorban kialakult bennünk ez a viselkedési minta, és ezt tudjuk most úgy a hátunk mögött hagyni. Ehhez lesz elég erőnk, hogy azt mondjuk, hogy de ezt most már így talán nem. Tehát eddig lehet, hogy megtettem, de most már nem. Tehát nem lesz az a nagyon őrült nagy lépés, nem az lesz, hogy becsapom az ajtót, vagy összepakolok és elköltözöm. Tehát nem ilyen mértékűre gondolok, hanem sokkal kisebbre. De ez pont elég lesz ahhoz, hogy megérezd a sikerélményt, hogy te igenis képes vagy erre is, és akkor következőben már teljesen egészen természetes lesz az, hogy azt mondod, hogy akkor most ezt így már ne. És akkor kardok romagjára is rákérdezünk, hogy mi lesz ez a felismerés, ez a terület. Hát, a kardok 10-es jött ki rá, és a kiegyenlítődés. Tehát ez valami olyan lesz, ami régóta cipelsz, korábban nagyon-nagyon nagy fájdalmat éltél meg, tehát nagyon fájó volt. Lehet, hogy ez most már tompult, itt a kiegyenlítődéssel ezt mutatják nekem itt a lapok, hogy lehet, hogy ez régen nagyon fájdalmas volt, de most már sokat dolgoztál rajta, nagyon jól csináltad, és ez most már így annyira letompult, hogy tényleg így már nem olyan nagy erőkifejtést igényel tőled, hogy ezt megvalósítsd. Úgyhogy akik ezt a csoportot választották, nekik erre adódik lehetőség, hogy ilyen apró lépésben egy őrült nagy dolgot indítsanak el, azzal, hogy valamire azt mondják, hogy most másképp csináljuk, mint eddig. És csak ennyi, hogy most másképp csinálom, mint eddig. Köszönöm, ha itt voltál, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy mit gondolsz, és mindenkinek minden jót, kitartást, türelmet, ügyességet kívánok. Sziasztok!